Jó estét kívánok! Ez a ProSanitas 1 óra az egészségért magazin a Zenit Televízióban. Vendégünk Szabó Siegfried reflexológus, aki egy csodaszerről beszél majd nekünk. Nem, táplálékkiegészítőről. Tessék szívesen elmondani, hogy mi ez a táplálékkiegészítő. A táplálékkiegészítő, ez egy folyadék állapotban van, kellemes mentaízű, és a tulajdonsága az, hogy C-vitamint, grapefruit mag kivonatot tartalmaz, és mellette pedig van a tejfehérje kivonat, amely poli- és oligopeptideket tartalmaz. A lényege ennek a szernek az, hogy a poli- és oligopeptideknek az a tulajdonságuk, hogy a szervezetben, a sejt közötti állományból bármi nemű lerakódás van, ezt le tudja oldani, és ezáltal ez a véráramba tud jutni. Tehát a poli- és oligopeptideket a szervezetünk elállítja, ha a bélflóránk, vagyis a bélműködésünk tökéletes, de ha a bélflóra hiányzik, ha belünk beteg, ez az anyag nem állítódik elő, vagy az idegen flóra fölfalja ezt, és ezáltal hiányt szenvedünk. Hogyan kerül a szervezetbe olyan anyag, ami a bélflórát zavarja és pusztítja? Minek a révén kerül be, mivel kerül a szervezetbe? Elsősorban az antibiotikumok, ezek pusztítják ki nekünk a bélflórát. Azt olyan gyorsan fölírják az orvosok, ugye? Hát ez minden orvosnak a saját dolga, én ehhez nem tudok hozzászólni. Jó, mindenki az ő dolgát csinálja, de egyszer a súlyos problémák, gyulladások esetében használjuk az antibiotikumokat, ezek a flórát tönkreteszik, innen kezdve elkezdődik a gond. Az emésztőrendszer nem működik úgy, ahogy kell, a poli- és oligopeptidek nem állítódnak elő, és innen kezdve fölborul a rendszer, elindul egy folyamat. Második. Ami rombolja a bélflórát. A bélflórát azon kívül, ha nézzük, hogy mennyi tartósítószeres ételt eszünk, ezek szintén a tartósítószerek, mivel hát ugye a gombákat és a baktériumokat öli, mert másképp nem volna szerepe, ezek a mi nemes flóráinkat is ugyanúgy ritkítják, ölik. De ami a nagyon nagy gond még hozzá, hogyha veszünk a gyógyszerészeti könyvet, akkor látjuk, hogy a tartósítószerek kompatibilisak különböző anyagokkal, ami azt jelenti, hogy a mi sóinkkal, tehát nyomelemeinkkel sókat képeznek, amelyek szintén károsak, gyulladást okoznak a bélbolyhokon, a bélfalba bejutva elakadnak, vagy a véráramba, és ezek valahol lerakódnak, a savasodás elindul a szervezetünkbe, és a savasodás elindul attól is, hogy olyan ételeket eszünk. Igen. Ahhoz, hogy az emésztőrendszert rendben tudjuk tartani, vagyis helyrehozzuk, 4 dolog kell. Az első, olyan ételeket együnk, ami az idegen gombák és baktériumoknak nem kedvez. Tessék példát mondani. Hát a tejtermékek, ebben nagyon tudnak szaporodni. Nem azért, mert nem jó a tej nekünk, jó volna, egészséges, kell, de szaporodva ezek az elsődleges táplálékanyagai, amitől hihetetlen gyorsan szaporodnak, és ezért, hogy őket kiéheztessük, ne adjuk meg a kellő kondíciót a szaporodásukhoz, ezért ezt meg kell vonni a kúra ideje alatt. Nem szabad olyan ételeket enni, ami rohad, itten gyümölcsökről van szó, mert a cukortartalom ott van, erjed, rohad, és itten szintén a baktériumok és gombáknak kedvező feltétel van arra, hogy ezek ugyanúgy szaporodjanak, mint eddig, tehát a károsak. Kell olyan anyagokat is bevinni, amit a sejtközötti állományt tisztítja, ugye ezt normálisan esetben előállítja a mi szervezetünk, tehát a poli- és oligopeptideket, és az immunrendszer erősítésében benne van még a C-vitamin és a grapefruit mag kivonat is. De nem ez a lényeg, hanem az a lényeg, hogy mi történik a szervezetünkben. Ha mi beveszünk egy olyan anyagot, amit nem szabad, mondjuk egy süteményt, eljutva a beteg bélszakaszhoz, ahol a gombák és baktériumok túlsúlyban vannak, a gombák toxinokat termelnek, a toxin lebénítja a bélfalat, a perisztaltika megáll, és akkor érzük, hogy fölpuffadunk, és addig, amíg a véráram a toxinokat nem szállítja el a bélfalból, hogy a bélműködés, az idegek helyreálljanak és működjenek, perisztaltikát, tehát nyomják az ételt tovább, addig a gombák felszaporodnak, mert 20 percenként szaporodnak a gombák. Tehát 2, 4, 8, 12, 24, és így tovább, tehát duplázódnak. Ezeket meg kell állítsuk avval, hogy ne szaporodjon. Mostan a lényeg az, hogy a
polipeptid és oligopeptidek a sejt közötti állományból, tehát egy sejtről leválasztják azt az idegen anyagot, messzet vagy egyéb bármilyen anyagot, a szilárd anyagot, ami a gyulladást okozza, ami feltételt képez a gombák, baktériumok szaporodásához. Bejut a véros vértest, innen elviszi a májba. A májba leadja ezt az anyagot. A májból a máj epesavval az epe csatornába, illetve az epe hólyagba távolítja el. Mikor az epe hólyagunk tele van epével, onnan kezdve a májnak ez a működése leáll, mert az epe hólyag túltelítettségét nem teheti meg. Ez segít ez a szer abban, hogy ez csak elindítja az epe tehát a májnak az epe termelését, mert a májba, tehát a sejtközötti állományból nekem kitakarítja a szemet, leválasztja a szemetet, ezt a vér viszi a májba. A májnak az a kötelesség, hogy ezt a szemetet kiválassza és epesavval az epe hólyagban nyomja. Ha az epe hólyagnak az ömlését nem biztosítjuk, akkor leállt a folyamat és teljesen értelmetlen minden. A lényeg innen kezdődik el. Tehát ez egy dominó, az első dominó elbukott, és elindít egy folyamatot. Ha megállítjuk, tehát a dominónál van még 2-3 buktató, amit szépen most szeretnék elmondani, és mindenki figyelje oda, hogy mi is ez a folyamat. Ha a dominónak nincs tovább bukása, akkor leáll. De ha minden működik, akkor az egész dominó el fog terülni, vagyis a szervezetem fog működni. Tehát elindult, az epehólyagom tele van epesavval. Az epesav ürítést avval tudjuk elérni biztosan, ha minden étkezésnél legalább 15,30 g zsírt vagy szalonnát fogyasztunk el. A zsír az és a szalonna az, ami a fáterpapillát vagy a beszállítást a nyombérből az epehólyváladéknak biztosítja, ezáltal pillanatok alatt az epehólyagból leürül az epesav, és a máj tud újra termelni. Tehát én itten, ha lesz tapétázva ez a helység, lekaparom a tapétát, ezt ki kell nekem, vagy szemetes kosár. Mikor az megtelik, ha én nem ürítem ki a szemetes kosarat, akkor nincs tovább ürítés. Tehát ezt ahányszor ürítik, annyiszor tudom a mérget a szervezetből kivinni. Tehát itt a lényeg, na most az epesavnak az a fontos szerepe, és itt a lényeg, hogy az epesav tisztítja az én vékony bélrendszeremet, a gombák és a baktériumok az epesavat nem szeretik, ez tisztul. A perisztaltika, ez zsiklandosz és a belet, és nem szereti azt se túl sokáig az epét, és nyomja tovább, hogy menjen tovább, de az emésztésben óriási szerepe van az epesavnak. És ez a lényeg, ami immunrendszerünknek is, majd a helyreállításában, amit most mondanák tovább. Tehát, hogy az epesav a hasnyálmirigyel beömlik a nyombérbe, keveredik az étellel, és elkezdés az emésztést, kivon az ételnek a fölbontását. Bejutva a vastagbélbe, mert a lényeg az, hogy itt az étrendet be kell tartani. Van itt egy nagyon fontos tudnivaló, hogy mit nem szabad fogyasztani. Hát tejtermék, gyümölcsöt, hordós káposztát? Főzve igen, nyersen nem. Hát nyersen nem, mert vannak benne, van C-vitamin. Van C-vitamin benne, de viszont vannak olyan gombák is benne, van részben az, ami kell, tehát van acidophilus baktérium benne, de van olyan is, ami nem kéne. Azért, mikor ott hagyjuk a káposztát, és ez megborjosodik, van rajta az a fehér valami, az már nem az a gomba, ami nekem kellene, hanem az elenség is. A szageffektusban is komoly. De viszont azt szereti a gombám is bent, mert erjed és rothasztja tovább. De viszont a káposzta, ami nem olyan, amit zölden beletesszük a levesbe, tehát a friss káposztát, ez igen fontos, és a zöldségek nagyon fontos szerepet játszanak. Tehát a levesekbe tegyünk nagyon sok zöldséget, gyökeret, répát, karfiolt, káposztát, hagymát, fokhagymát, és minden egyéb zöldség, ami aktuális, ami akkor lehet beszerezni, a rost nagyon fontos. Tehát az epe a táplálékkal megy a bélbe. A vékony bélbe ezeket lebontja, és szívódnak föl. Bejutva a vastag bélbe, a vastag bél egy külön állam az államban. Ott külön dolgokat produkál a szervezetünk, tehát a vastag bélben az epesav a rostokból kivont rövidláncú zsírsavakat. A rövidláncú zsírsavak igen fontosak, ami az immunrendszerünknek a működésében ez az alap. Ez az egyik. Ugyanottan van az, hogy a rostokból kivonja az összes nyomelemeket, ami megint szintén az immunrendszerünk alapja. Tehát itt nem gyógyítunk, elindulunk egy folyamatot, és az epe,
hogy kényszerítve a szervet, hogy epét ürítsen, ez kiválaszt mindazt a táplálékból, kiválasztja mindazt az anyagot a táplálékból, ami az én szervetemet tisztítja, takarítja és erősíti. Egyszer az, hogy az epe öli a baktériumokat, a gombákat, az epe von ki mindent, és változatos táplálék kell. Amit szabad enni, röviden elmondom. Kenyeret, fehér, félbarna, rozs, teljes örlésű, mindegy, hogy melyiket, az első boltban, amit kapunk kenyeret, nem lépneflit. Ezt pirítva minden formában lehet enni. Ajánlom mindig megzsírozni, kacsazsír, libazsír vagy disznózsír, ki hogy szereti. Nagyon jó a kacsasonka, nagyon jó a libasonka, és nagyon finom a disznószalonna. A Szabó csupa olyan dolgot mondta, ami eddig vagy a császos. Nézd, a tiltott, de bizony az, hogy a szervezetből csak így ürül, és az A, D és K-vitamin zsírban oldódik, és nem zsírsavakban. Szabó úr, akkor a kiegészítőjéről legyen szíves beszéljen, erről az italról. Hát, hogy is? Hát, amit hozott nekünk és bemutatta. Hát a Regenor ez a folyadék, ami tudja ezt a dolgot, és ha ezt betartjuk, akkor mennyit kell bevenni belőle naponta? Reggel délbe este egy evőkanálnyit, van benne egy kis kupak, az 10 ml be van jelölve rajta, és ha 10 ml bevesszük, nem kell több, nem kell kevesebb, egy fölnőttnek ennyi elég. Ha valaki nagyon túlsúlyos, akkor 15 ml, de egy 4-5 héten tovább nem szükséges. Mert hogy a Szabó úrnak van egy példája erre a túlsúlyosságra, mégpedig az egyik ismerőse ezt fogyasztja, és... Van egy páciensem, aki egri lakos, remélem, hogy el fog jönni, mert megírta, hogy ha adunk helyet neki, eljön, megmutatja és bizonyságot tesz. Ez volt 130 valány kiló, és most már 97 kilóra lement. De úgyhogy szalonnát evett, meg disznózsírből főzött, meg kenyeret. Kolbász és zsíros kenyér, ez a napi... És így 40 kilót? Így 40 kilót leadott. Van olyan betegem, aki PCP-s, vagy reumatoid artritis-e van, tehát ezek a ízleti gyulladások kezébe, lábában, és ez a hölgy 5 hónap alatt odaért, hogy nem szed csak egyfajta gyógyszert, a metatrexánt, mert ez neki, erre a betegségre, tehát mindenkinek ez a legjobb, ahogy tapasztalom, fájdalomcsillapító nincsen, az ízletek a kisujjából a bütyök eltűnt, a hüvelykúj felületéről innen eltűnt, innen föntről a kézfej alól eltűntek, csak a 3 ujjnak a közepén van, a mutató és a középsúlynak még van kevés az új közelébe is, de a fájdalma nincs, tud dolgozni. Alkoholt lehet-e fogyasztani? Alkoholt nem. Mert hát ugye ez ellentétes mindazzal, amit mondott. Ez tele van cukorral. Ez nem szabad, ezek a gombáknak a létét favorizálják, úgyhogy nem. Mennyi ideig tart egy ilyen kúra? Minimum 4 hónap, és a jele az, ahol erre szükség van, hogy valaki puffad, fáj a hasa, tehát bizonytalan hasi fájdalmak, puffadás, kövér vagy sovány. Ezt tessék nekem már elmondani, hát ezt egyszerűen nem fél senkinek sem a fejében, hogy szalonnát ehet, zsírral főzhet, kenyeret ehet. Én 10 kilóval voltam több, igen. Most 10 kilóval vagyok kevesebb, mint ezelőtt másfél évvel. Az arcom nem ráncos, ami ráncos volt. 60 éves elmúltam. Szabó úr dohányzik? Nem. Az fontos? Nem fontos, ez nincs kizárva. 60 éves elmúltam, de nem sokan mondják azt, hogy én most 60 éves vagyok. A beszélgetés előtt, kint az előtérben erről tárgyaltunk, és hát ugye én elég rossz évszámot mondtam. Ez a hölgy betegem, akiről beszéltem, hogy ilyen súlyos beteg, ez 34 éves, és voltak nálam betegem, aki kérdeztem, mondja még, hogy hány éves ez a kislátozzák, 25-28. Tehát 34-et, mikor mondott a hölgy, hogy magáról, azt mondták, hogy ez egyáltalán nem. Ez valami belső fiatalítószer? Nem. Most gyorsan mondjam ezt az esetet, ez az úriember a Egerből, aki remélem, hogy el fog jönni, hamarosan adunk neki helyet, azt mondta, hogy a bőre úgy visszahúzott, hogy semmit nem látszik, hogy ő kövér volt, az arca teljesen sima, ráncmentes, és ez tény. Akkor igen? Amit szeretnék mondani, hogy minden esetben, tehát mondtam, hogy a szilárd lerakodásokat elviszi, és a teljes merev hátgerinccel lévő pácienseim, nem egy, nem kettő, többen, akik messzesek voltak, a nyaka nem mozgott, mert merev volt, tud mozogni, a hát, amely kötött volt, és ezek bizonyítottan kötöttek, az mozog, nem 100%-osan, de 30-40 fokot jobbra-balra, ami egy órási dolog, mikor ez már nullán van. Egy kupicával be kell dönteni? Háromszor egy kupicával, az a 10 ml, ami ki van ott a kis pohárkán, és ez működik. A Regenor ezt tudja. Most kérnék akkor egy összefoglalót.
erről a szerről. Tehát a lényeg az, hogy be kell tartani mindazt, ami a szórólapon van, mert van egy szórólapja, ezt mellékeljük, amit el lehet venni a polcról. Ha ezt betartja, hogy tejet, tejterméket, gyümölcsöt nem eszik, tehát elmondom, mit szabad enni. Kenyeret csak pirítva, húsfélét minden formában, szalonnát, csonkát, kolbászt minden mennyiségben, tehát minimum 15-30 grammot minden étkezést, ez nagyon fontos, mert az epeürést ez biztosítja. Ha az epehólyag tele van és ezt nem biztosítjuk az ürést, akkor itt megáll a tudomány. Tehát itt az alfa és az omegája dolognak. Nagyon sok zöldséget tegyünk a levesekben, főzelékben, ez nagyon fontos. Még ezek a génkezelt zöldségek is jók, ekkora sárgarépák? Nézze, én nem mondom, hogy a génkezelt, ebben is benne van sok minden, ha nem is tökéletesen, de benne van sok minden, és a sok zöldségben, ha kevesebb is van némely anyagokból, de benne akkor van, és ez biztosítja a szervetünket. Tehát a rostos ételek nagyon fontosak, és amit még szabad, tehát leves főzeléket, mindent, amiben nincs tejtermék, gyümölcs vagy cukor. Ezek nagyon fontos dolgok, akkor, ha ezt betartjuk, a hatás nem marad el, az emésztőrendszer rendbe jön, és utána az emésztőrendszerünk elállítja azt, amit mi pótoltunk egy ideig, mert ezt nem kell pótolni utána. Szabó úr, köszönöm szépen. Szívesen. Tökéletes volt az ismertető.